Mi ketten egymást meg nem értjük. Nagyon sajnálom, asszonyom, de ha nem kellek szeretőnek, egyébre nem vállalkozom. Például arra, mint gyakorta szónoki hévvel mond kegyed, hogy meggyötört szegény szívének legjobb barátja legyek. Legjobb barát? Szavamra megtisztelő egy hivatal. Csak nem vagyok hozzá elég vén. És ön? Magasztóan fiatal. Én csupa élet. Csupa illat. Lángol, vakít, hevít, ragyog. Hát hogy ne szomjaznám a csókját? Én, aki angyal nem vagyok. Olyan kevés, amit kívánok, ha osztozkodni restel is. Legyen a tisztelt lelke másé. Nekem elég a teste is. Legyen lelkének egy barátja, kivel csevegni élvezett. Ez az őrült, ez a momlosz, ez a barát én nem leszek. Legyen övé minden poézis. Az enyém csak ami tény. Ő oldja meg a problémákat, a ruháját viszont csak én. Ugye hang szokatlan önnek, kétségbe kérem, nem vonom. De annak, hogy megértsük egymást, csak egy amúgyja, asszonyom. Adjon az Úr, ki egy tenyérből rosszat is, jót is osztogat, kegyednek a rosszabb erkölcsöket. Vagy nekem jobbakat.